Be van nyomva. Kronális gyorsítót építek. Meg tudom ezt csinálni. Minden Overwatch ügynök. Minden Overwatch ügynöknek. Nem jó ez így. Minden volt Overwatch ügynöknek. Ez itt Winston? Haha. Nyilvánvalóan. 30 évvel ezelőtt az omnikok hadat üzentek. A világ nemzeteinek nem volt válasza, míg nem összehívtak egy kis hősökből álló csapatot. Megalapult az Overwatch, hogy megmentse az emberiséget az Omnik krízistől. Mi lettünk a béke és a rend legnagyobb harcosai. Titeket kiválasztottak az elképesztő képességeitek miatt, amitől csatlakoztatok, mert ti... Ezt már úgy is tudod. Figyelj! Az emberek úgy döntöttek, nem kellünk nekik. Bűnözőknek neveztek minket. Darabjaira szedték a családunkat. De nézd csak körül! Valakinek tennie kell valamit. Nekünk tennünk kell valamit. Újból változást hozhatunk. A világnak szüksége van ránk, mint még soha. Velem vagytok. Overwatch. Játssza nyílt bétával május 5 és 9 között PC-n és konzolon.